Carzoltans Kft. 2018-ban döntött úgy, hogy vált és DAF teherautókra cseréljük az előtte használt gépjárműveket. Az előző generációs DAF-val is maximálisan meg voltunk elégedve. Nagyon-nagyon megbízhatók voltak a járművek. Nem is ígértek nagyot a DAF-nál az új generáció bevezetése előtt. Ugyanakkor azt kell mondjam, hogy szerények voltak, roppant szerények, kifejezetten jelentős üzemanyag megtakarítást tudnak ezek az autók produkálni az előző garnitúrához képest. Az új járműveink mind olyan kategóriába lettek sorolva, hála a DAF-nak, hogy a legjobb autópályadíj kategóriába estünk bele, így ott is jelentős megtakarítást tudtunk elérni. Szervizszerződést tudtunk kötni a DAF-val, ami gyakorlatilag biztosított minket afelől, hogy bármilyen problémák lenne az autóval, azt gyorsan, hatékonyan meg fogják oldani, és hát ebben nem is csalódtunk. Fantasztikus szolgáltatáscsomagot nyújt a DAF. Az a felület, ahol mi tudjuk követni az eszközöket a DAF felületén, az is mind segíti a munkánkat, segíti a sofőröket abban, hogy mi különböző támogatást adjunk részükre, ahhoz, hogy még optimálisabban tudják a járműveket használni és kihasználni. Maga az új generáció csendesebb, stabilabb. A belső elrendezése tágasabb, maga az ágy szélesebb. A tároló egységek tökéletesen vannak elhelyezve. Őszintén megmondom, nekem nem volt vele problémám, és reméljük a jövőben se lesz. Nem hiába mondják azt, hogy a DAF az tényleg egy sofőrbarát traktor. Az előző generációhoz képest jelentős üzemanyag megtakarítást sikerült elérni. Az új járművek, az autópálya, díjak esetében is megtakarítást értek el, és továbbá a gépkocsi vezetőink is maximálisan elégedettek a járművekkel.